mivel pálinkája jó, s arra gondolt a szamárba, kár a drága innivaló, s miközben szeszről ábrándozott, nagy kupacba lépett, s hormon zavaros tekintettel ordítozni kezdett. A refluxos nagyanyád mit tojt ide a kutyát? Ha elkapom a kutyát, ráeresztem a rókát. Pocsolya kék szeme összekuszálódik, kócos tekintete balkanizálódik. Ismert kocsmai körökben az az általános nézet, hogy Mici Mackó már keresztelőn is utálta a kvízet, s több ez mindegy a féle kényszerbetegség. Berosdálta vesélyekhez tény. Ezért aztán igencsak sűrűn kómás a Mackó, na de Malacka sem külön nála, mert hogy egy részeg disznó, így aztán, ha délidőben Malachoz megérkezik, benyomnak egy csupor éget alaposan fenékig, s mivel hogy kint havazik, nincs jobb, mint egy disznóól, jó meleg a disznóól, marad is áttavaszik. A víztől írtózik, inkább pálinkázik, a fal is borsózik, amikor rókázik. Mici Mackó a barátom, és gyakran elbeszélgetünk. Mesélte, hogy Nyuszikával volt egy kínos esetük. Betévedtek a káltásba, szőrgették a harasztot, köztem meg a röhögéstől majd behaltak a parasztok. Hideg baff és hullahó, jó merítni, jaj de jó, tüzes víz is hull.